Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. No, hát, ahogy a leírásban is szerepel, így a Victoria 3 sorozatunk hatodik részében, hogy két köztársaság. Szóval, hát úgy alakult a helyzet, hogy az osztrák radikális mozgalom fellázadt, beálltak melléjük a franciák, a, az osztrák uralkodó mellé, tehát Habsburg Ferdinánd mellé a, a poroszok álltak be, de elveszítették a háborút, és a Habsburgokat letaszították a trónukról, szóval demokratikus köztársaság lett a vicc kedvéért a mágnásoknak, tehát földbirtokosoknak a támogatásával, és így hát az az érdekes helyzet áll fenn, hogy a Magyar Királyság se létezik már, mert mi is bizony demokratikus köztársaság vagyunk, és viszont a játék, mivel még nem szakadtunk el, nem függetlenedtünk az osztrákoktól, így most két köztársaságnak ad otthont egymás alatt, szóval elég érdekes helyzet áll fenn. Hát lássuk, hogy mit tudunk ebből kihozni a továbbiakba is. Na hát akkor haladjunk is tovább. Ugye nem is tudom, ilyen munkásoknak akarunk jogokat adni, meg ilyesmi, szóval, és a radikálisokat azt csökkenti. Igen, ezt azért kezdtem el, nagyon jó. Ez maradjon is így, és ezt vezessétek be, légy szíves. Jó, pénzben hogy állunk? Elvileg nagyon jól állunk, hogyha nem építkezünk, de most már 1 millió államadósságunk van, de én még mindig úgy vagyok vele, hogy muszáj vagyok egyszerűen építkezni, mert az adózás is rendbe kéne vágni, tehát na, szerb nemzeti ébredés Nyugat-Szerbia tartományában. Úgy néz ki, hogy ott is ébredeznek az emberek, hogy hát nem biztos, hogy ez a régi feudalista berendezkedés, ez nagyon megéri nekik. Jó, hát hajrá szerbek, én drukkolok. Na szóval visszatérve, lássuk csak, Erdéllyel javítjuk a kapcsolatot, Egyiptommal javítjuk a kapcsolatot, elvileg a horvátokkal is menni fog fölfele, és a britekkel is. Nagyon jó. Egy újabb kutatás, ami a pénzveréshez, és igen, a pénzveréshez ad egy plusz 10%-ot, kölcsönnek az árát csökkenti. Nagyon jó. Ó, és így pluszba is lettünk, úgyhogy építkezünk. Na, hát ezt nagy örömmel hallom. És akkor melyik technológiával folytatunk? Ja igen, a vasutak. Jó, a vasutak után nekünk mire lenne most szükségünk? Nacionalizmus. Hát azt nem tudom, hogy az most nekünk úgy nagyon kellene. Infrastruktúra. Mondjuk ez az infrastruktúra, az lehet, hogy nem lenne rossz ötlet, viszont ez elkezdett nálunk terjedni, akkor viszont legyetek kedvesek ezt megcsinálni, és akkor így meg fog jelenni majd a Magyar Szocialista Demokrata Párt, felnyit nekünk újabb törvényeket, nagyon jó. És bevezettük végre ezt a törvényt, amin itt nagyon sokat dolgoztunk. Oké. Na, mi van a britekkel? Arábiában szeretnének terjeszkedni, Ómánt szeretnék egy kicsit helyre rázni. Jó, hát hajrá britek, én azt szeretném, hogyha ti leállnátok velem függetlenítésről beszélgetni, de roppantól nem szeretnétek, és miért nem szeretnétek? Na, itt... Ó, választások jönnek az új választások 178 napon belül, szóval a második magyar demokratikus választás idejét éljük 1844. április 3-án. Na lássuk, kinek szeretne, belenyúlhatunk újfent a, a választásokba. De kit szeretnénk igazából hatalmon tartani? Hogy állna jelenleg a választás?
Tehát a kisgazdapárt végre eszembe jutott. Na, ezt a szót kerestem az előző részben. Kisgazdapárt. Na szóval a kisgazdák, a nemzeti kisgazdák azok eléggé elvileg megindulnak fölfele. A radikálisok vannak túlsúlyban, még mindig, így is, és itt a konzervatív párt. Jó, hát azt nézzük meg, hogy nekünk mi érné meg. Én nagyon-nagyon-nagyon szeretném majd a kolónia törvényeket bevezetni, és abból is ezt a fajtát, mert én úgy gondolom, hogy ez a leggyorsabb. 50% migrációt ad, vagy még migráció, vagy ez. Hát én úgy vagyok vele, hogy akkor inkább ezt szeretném. Jó, amúgy viszont... Ó, nem tudok ateista lenni. Azt ugyan miért nem? Hát ki nem támogatja? Pedig én nagyon szeretnék ateista lenni amúgy. Ezt miért nem támogatjátok? Én minden vallást szeretnék elfogadni az országba. Ja, igen, mert a kisiparosok roppantúl nem erősödtek még meg. Törvények, igen. Mit lehetne még? Protekcionizmus. Ezzel viszont egyetértek. Szóval ezt legyetek kedvesek elkezdeni. Jó, akkor ki támogatná nekem a kolónia törvényeket? Hát pont azok, akik a leggyengébbek. Ők akár még támogathatnák is, és mivel ők a legerősebbek jelenleg benne a kormányzatban, ezért ők nem. Jó, akkor viszont elvileg nekünk hát ezt nagyon gyönyörűen mutatod itt, akkor nekünk a radikális pártot kéne egy kicsit megtámogatni. Nyúljunk bele. Én a mondó vagyok, nyúljunk bele. És kezdjünk el velük valamit. De most ti ne akarjatok én nálam nagyon befolyást szerezni, jó? Légy szíves. Még mindig nem fogadnátok el. És miért nem? Jó, megvannak a vasutak. Nagyon jó. Miért nem fogadjátok el? Jó, az alapvető a 100, én azt értem, és a magyar kapcsolatok azok nem okék, és ideológiai különbség van. És azért, mert még mindig erősebbnek tartja magát nálunk. Hát roppantul örülök. Jó, hogy áll a piac? Mert ugye most megint visszatértünk az osztrák piachoz, roppantul örülök. Tényleg, ha már itt tartunk. Piacot mondjuk. Ó, nagyon nem akarják megadni. Franciákkal nem lehet beszélgetni. Rivalizálnak a poroszokkal. Osztrákoknál rivalizálás. Ja, veletek meg még nem tudok erről beszélni, mi? Azért nem tudok beszélni, mert nem tudok veletek beszélni erről. Ugye van rajta egy 1000-es módosító. Jaj, soha az életben nem fogunk kilépni az osztrákok alól, hogyha ez így halad. Poroszok. Az osztrákoknak már nincs semmi nemű. Mekkora hadseregetek van? 1700. Nekünk mit nyom Hollandba? 900. És milyen szövetségetek van? Vagy van egyáltalán bármitek? Nincs semmitek. Mi történik? Igen. Jó, hát akkor az agrikultúra az essen neki.
egy kicsit jobban termeljen. Jó, itt a Rural Forkot lejjebb kell csapnunk mindenféleképpen. Nagyon bízom benne, hogy a választások azok úgy alakulnak, hogy jó legyen. Terjed a technológia Kraftkopba is. Na, haladjunk akkor. Mi lesz akkor, hogy ha... Hoppá, mentett egyet a játék. Na, 12 pontot azt nem tudom jelenleg, azért... Igen. De az a baj, hogy én ezt bevezetném, tényleg hazavágná a gazdaságomat. Na lássuk, beszélgessünk a törvényről. Biztos, hogy nem. Jó, akkor fogadjátok el, légy szíves. Na. Akkor. India az még mindig ugye teljes mértékben a britek nagy gyarmata. És ha már gyarmatosításról beszélünk, hát a portugálok szépen lassan, komótosan, de azért imittam ott. Ténylegesen csinálják a dolgukat. Na, spanyolok. Spanyolok. Ti veletek milyen defenzív paktumban? Aha, franciákkal is nagyon jó. Ezek a horvátok, ezek mindig rontják velünk a kapcsolatot. Tehát én nem értem, hogy miért utálnak minket ennyire. Pedig már a törvényeink is olyan jók, hogy azt érdemes figyelembe venni. Nagyon jó, felment 2-es szintre, tehát a kis polgárság kapott még egy kis erőt. Csökken a lázadásoknak a veszélye. Nagyon jó. Jó, és lassan maximumban a rendőrség is, bürokráciával bírjuk, miközben mai napig bolondra adóztatjuk szegény magyarokat, ahhoz képest az életszínvonal elkezdett növekedni, még az alsó osztálynak még nem feltétlen a legjobb, de dolgozunk azon is. Ha lejjebb venném, nem, az a baj, hogy nem muszáj vagyok most ezt fenntartani. Mindenféleképpen. Valaminek vége lett. Oké. Legyen vége. Szerintem ez a forradalmi... hát ez a lázangásoknak egy ilyen időszakának vége. Na, britek. Miért nem? Miért nem tudok veletek tök jó dolgokról beszélgetni? Miért mínusz 509? Miért? Magyarázd már el nekem. Azért, mert... Jó, hát remélem, hogy ugye most akkor ez följebb fog menni. Na, megtörtént a választás. Radikális párt kapta 32%-át, és a kisgazdapárt még mindig nagyon erős. Jó, hát akkor nyúljunk bele a törvényekbe, vagy hát a politikába. Igazából semmiben nem kell belenyúlnunk, mert marad minden így, ahogy van. És hogyha mondjuk kivágom őket, beteszem őket, hát az roppantúl nem jó. Oké. Jó. Hát akkor minden marad a régibe. A választások nem lendítették előrébb a dolgot. Na, mozgalmakkal jelenleg nem kell foglalkozzunk, ahogy látom. Nem befolyásosak most már a mágnánsok se. Nagyon jó, a mágnánsok elkezdtek eltűnni. Titeket nem tudnának boostolni egy kicsikét? Jó, a protekcionizmus az megy tovább, nagyon jó. Jó, annak viszont örülök, mert... Ja,
Most levettek mindent. Aj, egyelek meg titeket! Na, beszélgessünk. Felvidéken az ukrán nemzetiségnek rontani az életszínvonalát. Mennyi ukrán nemzetiségű van itt felvidéken? Na és ezt hol látjuk? Hát gyerekek nincsenek is. Itt meg tudjátok így ezt változtatni. Most őszintén. Ti láttok? Hát én nem látok. Hát akkor felvidékre kapnak szegénykék egy kis mínuszt. Nem azért, mert tényleg bántani akarom őket. Na, Moldávia mi újság? Törökök alatt. Alsóalföld törökök alatt. Bulgária. Független. Szerbia. Törökök alatt. A horvátoknak meg csökken. Csökken a szabadságvágya. Hú, de nagyon elégedettek a horvátok. Hát ők azért rontják velünk a kapcsolatot. -34. Market control nem adja meg. Nem. Jelenleg nem. Oké, hát akkor nem tudunk mit kezdeni a helyzettel. Nézzünk bele a technológiánkba, hát ha ott van valami olyasmi, ami nekünk kell, hát mert lassan ugye ez is megvan. Mondjuk ez a kolóniás dolog, amúgy ez nem lenne butaság, csak ahhoz meg kell ez. Hát a kolóniákban most nem fogok tudni beleállni jelenleg, viszont most már nem kellene várnom. Igen, ez... Jaj, titeket nem akarlak erősíteni. Akkor inkább így, hát ez van. Nem tudok mit csinálni. Jó, poroszok. Beszélgessünk. Nem beszélgethetünk. Ruszkik. Ja igen, azon még rajta van a mínusz. Úgy itt megkapta a... Rassátított oldalus, ez very. Hát én örülök neki, hogy ti nem vagytok jóba velük. Hát de kérlek, hát akkor lehetne engem támogatni. Na jó, mi lenne, hogyha ezt innen leszednénk? És mondjuk átraknánk ide, ezt meg leveszem és átrakom ide. A Metropolitan Police. Kész. Ez mit jelent? Mit fogunk kapni? Lojalistákat fogunk kapni felvidékből. A felvidék nem fog radikalizálódni, vagy 30 a szervizekből. Jó. Kérek lojalistákat, mert azokat szeretem. Lojalistákat, azokat szeretem. A britekkel nagyon remélem, hogy föltoltam a viszonyt 50-ig, és nem úgy szedtem le. Igen. Jaj. De. Jó, és akkor most így ki kell tudom javítani a kapcsolatot. Svédekkel, osztrákokkal, két Szicíliával, ruszkikkal. Jó, akkor megint átalakítjuk. Ezt levesszük, ezt visszarakjuk. Úgy. És
Ruszkikkal mindenféleképpen javítom a kapcsolatot. Na, Amerika mi jót csinál? Texas létrejött, ahogy látom. Amos McCune jelenleg az amerikai miniszterelnök. Mexikóban dzsunta van. Diktátor van. Prezidentális választás van. És minket minek mond? Parlamentáris választás van. Na, oké. És akkor most javíthatom tovább a kapcsolatot a britekkel? Nem. Hát én ennek nagyon örülök, de hát azt hittem, hogy már instant bevezetitek. Egyelek meg titeket. A franciáknak az attitúdja megváltozott mifelénk. És akkor beszélgethetünk? Komolyan mondom. Hihetetlen. Nem tudom, ez egy ilyen tipikus nem tudom, Murphy törvény, hogy amikor magad játszol, akkor oj, de jól összejön minden. Aztán elkezdesz élőzni, mert nem éne, stb. És semmi se jön úgy össze. De hát igazából így szép a játék, és így szép a paradox játékok, mert tényleg akárhányszor nekiülsz, akár ugyanazzal a nemzettel, igazából 600 féleképpen végig lehet játszani magát a játékot. És nagy általánosságban sose történik ugyanúgy a sztori, ahogy mondjuk az előző futásodban is volt. Itt van Nagyvárad. Na, nálunk mi újság van? A Buda, Szolnok, még mindig lovas szekerek mászkálnak az országba. És ugye még mindig Pozsony a fővárosunk. Amit igazából át lehet helyeztetni, mert amúgy, ha rámentek ide, akkor meg lehet változtatni a székhelyét magának a városnak. Vagy nem, országnak, bocsánat. Viszont elvileg ezt egy ilyen... Hol van? Itt van. Mit kell itt csinálni? Ja, ki kellene kutatnom a vízcsőhálózatot, ami ez a technológia. Ezt ki kéne kutatnom. És akkor ezen felül hát igen, hogy ne legyek... Értem. Oké. Ezt próbálom összehozni, de a kedves osztrákok azok nem igazán hajlandók. Jó, kezdjük el javítani az osztrákokkal a kapcsolatot, meglátjuk, hogy mi lesz belőle, mert egyszerűen nem értem, hogy miért nem hajlandóak nekem ezt megadni így, hogy ez az érdekes dupla köztársaság helyzet áll fenn. Törökökkel mizu adnak katonai segítséget. Hát nem igazán. Na, oroszok? Nem. Amúgy nem kell keresgélni, akár itt is megnézhetitek. És ha minden igaz, akkor talán itt is láthatjátok, hogy ki menne bele adott dolgokba. Ugye ez a igen, regionális, nem.
Nem, akkor itt nem mutatja, akkor tényleg direktbe kell keresgélni. Osztrákok, rivalizáljatok már, léci. Valami olyanokkal, akik hajlandóak velem szóba állni. Na, a befektetők is nekiálltak az Alföldön létrehozni egy papírüzemet. És ugye én is azon dolgozok. Adózás hogy áll? Elvileg beszedünk minden adót. Nagyon jó. Akkor lehet, hogy nem is fogok innentől kezdve ezzel foglalkozni. Így nekiállhatunk a fegyverüzemnek. Na, ugye vannak új vasutaink. Lássuk csak az infrastruktúra, hogy áll. Krakóba pont nincsen. Magyar földön meg jelenleg rendben vagyunk. Jó. Ezt nagy örömmel látom, hallom. Na, kereskedés. Ugye az pénzbe kerül nekünk, tehát hogyha le is rakunk. De én úgy gondolom, hogy szerintem erre nekünk szükségünk lesz majd a következő időszakban. Szóval úgy vagyok vele, hogy... Végre! Végre, köszönöm. Na, hát várható volt, hogy ez meg fog történni. Na, de ez még mindig mínuszos lenne. Na, lássunk egy jó törvényt, ami nekünk kellhet. Miért nem kezdhetjük el? Mert senki nem támogatja, ezt miért nem kezdhetjük el? De tök jó, hogy meg kell jegyezni, hogy... Vagy írja valahol? Hogy... Mikor volt az utolsó, amikor mi ezt be akartuk vezetni? Vagy igen, ők támogatnák, de az a baj, hogy ők meg nem nőnek. Mindegy, majd most elindul fölfele. 1845. Hát de akkor is kéne valami jó törvény, és nekem... Hát, ez nagyon nem. Ki kéne őket vágni a kormányzatból. De az a baj, csak kivágom őket a kormányzatból. Miért nem? Hát vegyük már el tőlük a hatalmat. Ez miért olyan rossz dolog? És komolyan. Na jó, hát tradicionalizmusból akkor az agrárokba. Farmerek, Claire. Menjünk át akkor erre addig. Az a baj, a tradicionalizmus, az mínusz 25% taxation capacity is ráadásul. Az igen. De viszont a bürokráciát azt meg azt csökkenti. Szóval nem tesz be jóformán senki a közösbe. Az agrárban nem lenne rossz. Arisztokraták, farmerek, vallásiak azok elkezdenek berakni, viszont a kapitalisták nem. Hát túl sok mindent jelenleg nem tudunk kezdeni a törvényeinkkel. A nőket tudnánk befogni. De a nők azok most ugye dolgoznak, tehát a nők is dolgoznak, és nekünk szükségünk van igazából a női munkaerőre is. Hát lehet, hogy meg kell várnunk a következő választásokat. Vagy próbáljuk meg beadni. Nem, van rendőrség, olyan nincs, hogy nincs. No school. Ha mindegy.
vágjunk bele. Nézzük meg. Max azt mondják, hogy nem. Na, a Rulárfolknak... A Rulárfolk az roppantúl nem boldog. Mert ugye be akarjuk vezetni azt a törvényt, ami nekik nagyon nem tetszik. Én úgy vagyok vele, hogy egyszerűen muszáj. Na, kapcsolatok. Még mindig nem. Jó, és hogyha én azt mondom neked... Ja, de nem, mert először kéne ez a két terület. Egyesíteni kéne a régi Magyar Királyságot. Bár mondjuk attól még megnézhetjük, hogy mi van akkor, hogyha én azt mondom neki, hogy figyelj! Mi lenne, hogyha te engem úgy elengednél? Ezt azért nem tudjuk megcsinálni, mert 1848. április 18-ig egyrészt tűzszünetünk van velük. Aha, szóval akkor ezért se kedveltek ti engem annyira. Értem? Nehogy amúgy hivatalosan végül is ő ellenük voltunk. 60%-ra felugrott. Hát bízom benne, hogy kap valami bónuszt. Az értelmiségek meg tudják győzni a kisgazdákat, a farmereket, hogy figyelj gyerekek, jobb az, hogyha mindenki elfogad minden nemű vallást, mert higgyétek el nekünk, hogy az jó. Na jó, viszont én le fogok tenni két építőszektort, amire azt mondom, hogy elvileg nekünk ez most belefér a büdzsébe. De azt mondom, hogy csináljátok meg. Itt pedig most már kétféle cégünk is lehetne. Hát... Textil. Nem kell nekünk a vadászat. Úgy maximum adók. Wow. Felugrott plusz 11-re. Jó, én annak örülök. Igen, mi újság? Rulárfolk. Zéró tolerancia. Katolikus tradíciós mozgalom veszi mínusz 10%-ot, és a Rulárfolk az nem fog minket szeretni. Ne szeress minket! Wow. Na, Guaranteed Liberty. Az melyik törvény is, vagy ez miben van benne? Internal Security-ba. Internal Security. Aha, Nemzeti Gárdából ez. Jó. És akkor ez mit ad nekünk? Igen. Igen. Tudod mit? Jó. Ám legyen. Rulárfolk meggyűlöl minket, viszont kölcseit elkezdik szeretni. Olyan így. Oké, szeretném bevezetni. Mert hogy... Na, költség, próbáld már meggyőzni őket. Jó, oké. Most kapott egyet, 81% az elutasítás, ugye mert rontottuk a kapcsolatot igazából ővelük, szóval, hát igen, van gond. Hát nem feltétlen szembe kéne menni
a nép akaratával, vagy legalábbis azokkal, akik a politikai hatalmat ténylegesen gyakorolják jelenleg az országba, és azok ők, és hát ők most roppantól nem szeretnek minket. Hát nagyon bízom benne, hogy azért itt mondjuk ők is mondjuk megerősödnek. És most így viszont meg már mínuszban vagyunk, és megint nem realizálunk pénzt. Miért nem realizálunk pénzt? A Dunán túl az lassan mínuszos lesz. Jó, papír. Papír az még mindig drága, de elvileg jó lesz. Papírt azt fogunk tudni gyártani. Oké. Na, bürokrácia. Uff. Uff. Nem. Sajnos ezt nem fogjuk tudni bevezetni, ahogy látom. Ez a vita ez sehogy se fog átmenni, hogy megváltoztassuk az államformát. Azon gondolkodom, hogy a céget megalapítani, hogy az nagyon jó fajta gabonát tudnánk jó, még egy potenciális az ilyen segítő ember. Jó, na tudod mit, akkor essünk neki ennek. És pont ez kezdett el nálunk terjedni, mikor elkattintottam? Igen. Na, mekkora mázisták vagyunk. Hát nagyon kíváncsi leszek, hogyha föl tudom vinni velük a kapcsolatot jóra. Akkor mi lenne, ha? ...890. Na készülj csak el. Befektetők is csinálnak egyet, ez egy tök jó dolog. Na lássuk. Na, mikor készülsz el? 2 hét múlva. Ruszkikkal még mindig javítjuk a kapcsolatokat. Ők nagyon nem akarnak erről beszélgetni velünk. Pedig elvileg az osztrákok azok rivalizálnak velük. Még mindig nem. Ja. Oké. Hagyjuk, majd az 50-es években visszatérünk a vallásra. Akkor viszont beszélgessünk erről. Tessék. Na, papírüzem. Jó van, termelni fog az, nem lesz azzal gond. Jó, nem baj, egy kis fegyvert is muszáj gyártanunk. Igaz, hogy nincs belőle hiány, de egyszerűen muszáj ráállnunk a témára. És mi lenne, hogyha képeznénk ki egy kevéske katonát? Muníció, aha. Hát azon még nem lesz. Mágnások, katolikusok, jó, ezeket hagyjuk.
most lényegtelen nekünk. Na vágjunk bele. Na vágjunk bele, aztán lássuk, hogy a fegyvergyáraink az mit fognak hozni. Az első egy fegyver és ágyús gyárat, azt nagyon szeretném, hogyha meg lenne. Már csak azért is, mert van egy olyan... Már mondjuk egyáltalán nem jó ezzel kezdeni, elvileg, na. Oké, átment a következőbe. Ja, már azt hittem, hogy még az előző, de hát... Jaj, nem ott tartunk. Jó, megjött az új betakarítási időszak. A svédek támogatják befektetnek Norvégiába. Ennek nagyon örülünk. És a törökök is elvileg hamasan a földbe. Wow, pont elkezdett csökkenni. Azt a mindenségét. Pedig már nagyon lázadozni akartak. Na jó, legyen egy kis szünet, aztán mennyi az idő? Szerintem még egy rész erejéig majd még itt leszek, akkor is tartsatok velem. Ha úgy van, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha tetszett, amit láttatok. Aztán, ha minden jól megy, akkor egy 10 perc múlva jövök vissza. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!